Sziasztok, én itt Balázs vagyok, és akkor folytatom a harmadik résszel a videómat. Na, akkor nem is ezzel akartam játszani. Default, oké, single player, és akkor a videó 2 itt volt, és igen, itt hagytam abba, hogy nem tudom mit csináljak, és akkor tudom mit csinálok, most már elkezdek, tudom mit csinálok mégiscsak, mert hogy ánsóval könnyebb mindent megcsinálni, mint hogy itt üres kézzel csináljunk. Na, itt legyen egy kicsit szebb. Jó, megcsináljuk így a 100-at szépen. Hát ezeket a lombok itt nagyon nem komálom őket. Jó, adott is Saplinget, más néven ilyen fasemetét. Azt el is ültetem. Hol is van? Itt van. Kicsit más, de mondjuk tegyük ide. Igen, itt már leraktuk, ezt itt így kivágjuk. Jó van, minden megvan. Na és akkor kezdjük. Ezt is elültetem. Jó van már. Jó van, el van üntetve. Na és akkor ásóval kezdjük el szedni. Már, hát, jó, így sokkal jobb. Ki van kapcsolva. Nem mondom el mi. És egyébként majd leírom, hogy honnan lehet ezt az addaló szerkezetet megcsinálni, és hogy lehet craftolni mit, azt is majd leírom linkbe. De egyenlőre elvágjuk, vagyis ássuk ki a homokokat, mert szerintem 52 bőven elég. Bőven elég. Jó van szenünk? Jó, tudtam, hogy nincsen szenünk. Jó van. Nem tudom, mit csinálok majd, de csak meg leszek. Na, addig is legalább kéne. Van kövünk? Kéne kőből csinálni kőcsákányt. Csak megnézek valamit. Jó, tudom, hogy nem szabad, de jó van, most már mindegy. Vágunk egy kis fát. Szerintem ennyi elég is lesz. Hát, mit csináljak? Ezt a fát is itt kivágunk, valamennyi fát. Nem is tudom, mennyire lesz szükségem, mert hogy szerintem már készen van. Szerintem készen van, persze, ha nincsenetek le, írjátok le kommentbe, hogyha megcsinálhatok egy nagyobb házat videón kívül, és akkor minden meg lenne oldva. Már hát akkor nagyobb házba csinálnám mindent, de majd ezt akkor megnézem, hogy leírtátok-e. Jó van. Na jó van, megcsináltuk. Akkor mit is akartam csinálni? Na, mindegy. Kicsit megnagyobbítjuk. Ja, igen, ki akartam égetni. Ezt ide betesszük, és azt is, és akkor lesz belőle szép üveg. Mint már most meg fogom mutatni a Gyönkcraft nevezetű szervert, amin lehet, hogyha jó leszek, akkor ragadok le. Na, mindegy. Nem érdekes. Kiégetek még ezt az egyet, és akkor ki is vesszük. Jól van. Hát, szerintem itt most abba is hagyom ezt, de majd ugye visszajövök. Multiplayer, jó, akkor mégiscsak visszamegyünk. Na. Akkor itt igen, van 3 üvegünk, amit ide beteszünk, mert még szerintem nem is ide lesz, hanem mondjuk ezt így.
Jól van, ezt is megcsináltuk, van már 2. Nagyon jó. Azt is megcsinálom. Na. Igen, hát szerintem ennyi elég is lesz. Hát jó van. Na most a legfontosabb, amit meg lehetne csinálni, az egy úgynevezett chest, vagyis crafting table, ami már van, abból csinálunk chestet. Keverem a szavakat. Rendben. Akkor ez is máshol lesz, mert a chestnek is kell hely. Mert állítólag dupla chestet fogok csinálni, amit megmutatom mindjárt, hogy lehet csinálni egy chestet. Jó van, meg is csináltuk egyet. Ezt becraftoljuk. Jó van, megcsinálunk még egyet. Jó van, bocsánat. Megcsináltak. Egyet. Jól van, így van. Hát 2. És ez arra jó, hogy azt oda megtesszük, és akkor kivisz. De ja, jó van. Jó, ezt itt nem tudom, hogy mi volt, de most már tudom. És akkor így ilyen csodálatos lesz, de nem tetszik ez itt. Hanem, ez sem tetszik. Na, megcsináljuk az ajtót. Szerintem középre kéne, ami itt lesz. És akkor ezt a 2-t, amit igen, nem azt szólok, hogy hát, hogyha kivágod ezt itt, akkor nem adja vissza az üveget. És akkor most kell 2-t csinálni. Még reméljük nem lesz annyi, mert akkor így szép is lenne, legalább. Na, ide berakjuk egy, és akkor így, hát így kimegyünk, na, szép az élet. Na, nem laggóz, nem laggóz gép, nem laggóz gép. Hát elég is lesz. Elég is lesz, és így szerintem szép. De várjunk. Így. Így szebb, de mégsem, mert szép legyen a házunk, addig is legalább, hogyha azt nem írjátok kommentbe, hogy szeretnétek, hogy újat csináljak. Jó, be lehet feküdni, persze. Na. Akkor, ha nincsenek ellenetekre, akkor csinálunk egy ilyet, hogy így kicsit tágasítjuk a házunkat. Majdnem azt mondtam, hogy tetszó. Jól van, én is ügyes vagyok magyarból. Na jó van, na. Így megcsinálom. Hát körülbelül ennyi lesz. Igen, így szerintem ez a videó nem lesz valami túl hosszú, mert hogy a utolsó videók azok már olyanok lesznek, hogy hát tudjátok, mire gondolok, ilyen hosszadalmasabbak lesznek, gondolom én, hogy nem lesz egy ilyen kis szar. De mivel ezt itt elrontottuk, ezért van még fánk. De jó, hogy nincsen. Most vágni is kell fát. Ahhoz meg végképp nincs kedvem. Jó van, ennyi elég lesz úgyis. Ezt be is craftoljuk, jó van. És még maradt 2. Nagyon szuper. Így szebb. Nagyon jó. Nagyon jó. Hát és szerintem ezzel zárom, hogy ezt a videót nem lesz annyira hosszú, de várjunk, rosszul csináltam.